A videó a Mapstart Zrt. Támogatásával készült. Kérjük, fejezdék be a fel- és leszállást. Az ajtók záródnak. A mai alkalommal a 131-es, azaz a hódmezővásárhelyi villamos vonalat fogom nektek bemutatni. Egy Stadler Citylink fedélzetén. Indulási helyünk Hódmezővásárhely vasútállomás, míg érkezési helyünk Hódmezővásárhelyi Népkert vasútállomás lesz. A Mapstart Zrt. Köszönti Önöket Szeged vasútállomási közlekedőjáratán. Felhívjuk szíves figyelmüket, hogy a vonaton tilos a dohányzás. Kellemes utazást kívánunk! Kálvin János tér következik. Az autóbuszállomás innen 2-3 perc sétával gyalogosan megközelíthető. Tisztelt utasaink! Kérjük, mindig kapaszkodjanak, mert a jármű esetenként hirtelen fékezhet. Köszönjük! Az első tanulmányok a megvalósításról 2007-ben készültek a Szegedi Közlekedési Társaság SKT megrendelésére. További, már részletesebb tanulmányok 2012-ben készültek Vásárhelyi önkormányzatának megrendelésére, majd 2015-ben engedélyeztetési tervek után egy évvel később, 2016-ban megkezdődött a Hódmezővásárhely belterületén lévő villamos vonal építése, melyet 2020-ra be is fejeztek. Kálvin János tér. Az ajtók a bal oldalon nyithatók. Ezzel Budapest, Debrecen, Miskolc és Szeged után Hódmezővásárhelyen épült ki a jelenleg üzemelő 5. villamosüzem Magyarországon. Bár a szegedi villamospálya az SKT fennhatósága alá tartozik, a vásárhelyi szakasz birtokosa a MÁV Zrt. Kossuth tér következik. A 3200 méter hosszú városi villamos vonalon 6 megálló épült. A pálya a városon belül egyvágányú, de a Kossuth téri és népkerti megállóhelyeknél kitérővágányt létesítettek, valamint a nagyállomásnál található végállomás is kétvágányos fejállomás. A gyorsabb utascsere miatt a lépcsőket célszerű letiltani, hiszen főleg csúcsidőben fontos másodpercek múlhatnak rajta. Kossuth tér. Az ajtók a jobb oldalon nyithatók. Ez alól kivételt jelent a peron magasság miatt a szegedi Bem utca, Oldgyő-állomás, valamint a jelen esetben tapasztalt mozgássérült leszállásjelző megnyomása. Ekkor a lépcsőket kötelező kiadni. A VETRA járműoldali rádiófrekvenciás berendezésével kezeljük a jelzőt. Ezáltal a jelzőlapon egy zöld fényt láthatunk.
Ennek jelentése, hogy a jelző mellett szabad az elhaladás. A Vetra egy nagyon összetett és egyedi berendezés, melyet az országban csak itt alkalmaznak. Hősök tere következik. A Vetra képes a szegedi SKT városi villamosrendszerrel együttműködni, de a fő feladata a biztonságos és egyszerűsített átléptetés, valamint a hódmezővásárhelyi váltók és jelzők kezelése. A munkavezetéktartó keresztsodronyra erősített kék színű S betű jelentése a menetárammal nem járható szakaszszigetelő. Ilyenkor a jármű áramszedőjének a szakaszszigetelő alatt történő áthaladásakor a vontatómotorok menetáramát ki kell kapcsolni. Hősök tere. Az ajtók a bal oldalon nyithatók. Téglalap alakú kék színű táblán fehér VK felirat jelentése, hogy a táblát követő évben a nyomkarima súrlódásának csökkentése érdekében a vágányokat rendszeresen kenik, ezért fokozott óvatossággal kell közeledni. Viszont kik vezetik a vasútvillamosokat? Jelenleg megközelítőleg 40 szegedi mozdonyvezetőnek van a járműre típusismerete, így ők, ha úgy tetszik, a megnyitás óta munkaidejük tetemes részét ezen a típuson töltik. Strandfürdő következik. Folyamatban van azonban fél tucat szegedi SKT-s női villamosvezető átképzése, akik már a vezetési gyakorlatnál tartanak. A mozdonyvezetőknek tehát külön vizsgát kellett tenniük villamosvezetésből, míg a villamosvezetőknek majd mozdonyvezetésből. Strandfürdő. Az ajtók a jobb oldalon nyithatók. A vasútvillamosok jelenleg alapértelmezetten 30, míg csúcsidőben 20 perces követést tartanak. Utóbbi követési rendet csúcsidőben ideális lenne 10 percre csökkenteni, hiszen az utazóközönség fokozatosan tér át a városközpontokat jobban érintő tram-trén járatokra. Az egyes villamos 31,6 km hosszban közlekedik a két város között, melyet megközelítőleg járattól függően 50 perc alatt tesznek meg. Hódmezővásárhelyi Népkert vasútállomás következik. A tram-trén engedélyezett legnagyobb sebessége városon belül 50, míg nagyvasúton 100 km/h. A vasútvillamos óriási előnye a volánbusszal szemben, hogy míg a buszjáratok csak késő estig, a tram-trén péntek és szombat éjszaka is megállás nélkül óránként közlekedik. Hódmezővásárhelyi Népkert vasútállomás. Az ajtók a bal oldalon nyithatók. A Mapstartnak ezúttal is köszönöm az engedélyeket. Amennyiben tetszik ez a videóformátum, jelezd velém egy lájkkal, vagy ha tetszik a munkásságom, támogass egy feliratkozással. Sziasztok!